Nagyon sok szeretettel köszöntöm a vonal túl végén Keserő György Miklós egyetemi tanárt, és egyben a Gyógyszerkutatás kémiája című könyv szerkesztőjét. Jó napot kívánok! A könyv, amely, hát lehet mondani, 32 szerző tollából származik, és ön szerkesztőként igyekezett ebből egy rendszert készíteni. Legátfogóbb korszerű gyógyszerkémiai könyv, legyen kedves ennek részleteit bemutatni. Kedi Csokonom, üdvözlöm a hallgatókat. Tulajdonképpen arról van szó, hogy a gyógyszerkutatásnak a folyamatában a társadalmi és tudományos kihívások mellett nagyon fontos az, hogy egy eredményes és hatékony csapatmunka folyjon. Ahhoz, hogy a csapatmunka az megfelelő legyen, fontos a felkészítés, a tapasztalatok átadása és a folyamatos képzés is. Éppen ezért gondoltuk úgy, hogy megpróbálunk egy olyan anyagot szerkeszteni, amely a gyógyszerkutatás szempontjából fontos kompetenciákat, oktatását és fejlesztését segíti elő. Tulajdonképpen szóba kerülhetett volna az, hogy egy egyetemi könyvet, egy egyetemi jegyzetet írjunk, azonban nem pusztán egyetemi keretek közötti oktatásról van szó, ugyanis az ipari szereplőknek, a gyógyszervállalatoknak is fontos a belső kompetenciáknak a fejlesztése, ezért aztán egy speciális kézikönyv és egy gyakorlati útmutatónak a műfaját választottuk. Hát így jött létre 2011-ben ez a könyv, amit ön is említett, ez 32 szerző összefogásával. A szerzők többsége, ha jól tudom, akkor magyar. Igen, részben a magyar gyógyszervállalatoktól, részben nemzetközi nagyvállalatoktól kerestünk meg szerzőket, és ügyeltünk arra is, hogy az innovatív kisvállalkozásokat is megpróbáljuk bevonni, annak érdekében, hogy az egész munkára, az egész szövegre egy eredményorientált szemléletmód legyen jellemző, és ezt megpróbáltuk úgy kiteljesíteni, hogy számos gyakorlati példát és esettanulmányt is belefoglaltunk a munkába. Nem olyan régen értesültem, hogy a könyv elérhetővé vált a magyar elektronikus referenciaműszolgáltatásban, az úgynevezett MERSZ-ben, amit nagyon-nagyon örömmel fogadtunk. Tudnélik, hogy a szolgáltatás ez egy egészen új fejezetet nyit tulajdonképpen az oktatásban. Egy széleskörű és ingyenes hozzáférés biztosít, és ma is már számos felsőoktatási intézményben, így a Budapesti Műszaki Egyetemen, az ELTE-n, a Semmelweis Egyetemen és a vidéki egyetemeken is elérhetővé teszi a könyvet, illetve a tananyagot. Tudnék, ezeken az egyetemeken mind foglalkoznak olyan kurzusoknak az oktatásával, amelyek hozzájárulhatnak a gyógyszerkutatási kompetenciáknak a fejlesztéséhez. Azonban, ami ennél is fontosabb, az, hogy ez az elektronikus szolgáltatás, ez egyben nekünk, szerkesztőknek, íróknak a tartalmi megújítás lehetőségét is magában foglalja, és mindezt a mi területünkön, a gyógyszerkutatásban, amely egy gyorsan fejlődő terület, ez egy rendkívül fontos és új lehetőséget teremt, azaz ki tudjuk egészíteni, bővíteni tudjuk azt az anyagot, ami mindig napra készen állhat majd a felhasználóknak a rendelkezésére. Azt is fontosnak tartom, hogy ez az elektronikus szolgáltatás, ez módszertanilag is, oktatás módszertanilag is új kereteket jelent a tananyagfejlesztésben, és számos olyan új módszertani eszközt tudunk ezáltal bemutatni, amelyek teljesebbé teszik az anyagnak a megértését. Úgyhogy nagyon örültünk ennek, és egészen biztos vagyok abban, hogy a szeptembertől induló kurzusokban eredményesen fogják majd tudni használni az anyagot, és talán abban is bízom, hogy egy kicsit majd a jegyek is jobban fognak alakulni. Hát reméljük, hogy így lesz. Én köszönöm szépen, hogy rendelkezésünkre állt Keserű György Miklós egyetemi tanárt és a Gyógyszerkutatás kémiája című könyv szerkesztőjét hallhatták az elmúlt percekben a Jazzy. Viszontlátásra!